Jó estét kívánok! Nagyon nagy a tét március 9-én, hiszen nem csak a kórházi napidíjról, a vizitdíjról és a tandíjról fogunk szavazni, hanem az egész körülbelül másfél éve tartó egészségügyi álmokfutásról, amelyet a orvosok megbélyegzése, kórházak bezárása, egészségügyi szolgáltató intézetek ellehetetlenítése, patikák tönkretétele, gyógyszerárak megnövelése, majd most legutóbb a apáink, nagyapáink, szépapáink által összeadott egészségbiztosítási pénzalapnak a magánbefektetők számára történő kijátszása jellemez. Tehát messze nagyobb a tét március 9-én, mint hogy a 300 forintokról döntünk. Ebben a népszavazásban benne van annak a lehetősége, és ez adja a mi reményünket, hogy ezt a másfél év óta tartó rombolást, ami az egészségügyben folyik, ezt az álmokfutást meg tudjuk állítani. Mert meg tudjuk állítani, a kormányzatnak végig kell gondolnia a népszavazás sikere után a hogyan tovább kérdését. Véleményünk szerint újra kell kezdeni az egészségügyi és társadalombiztosítási nagyrendszereknek a reformját, az átalakítását, a megújítását. Erre vonatkozóan mi a parlament elé tártunk egy olyan törvénytervezetet, amiben a nemzeti kockázatközösségre épülő szolidaritási nagyrendszernek, a társadalombiztosításnak a megújítása, a megőrzése benne van. A vizitdíj és a kórházi napidíj, ezek lakossági sarcok. Felmerül az emberbe a kérdés, hogy miért ragaszkodnak ilyen görcsösen a hatalomnak a birtokosai ennek a 300 forintos tételnek a megtartásáért, és a válasz azt hiszem egyértelmű. Várják a több biztosítós, több pénztáros rendszert, várják a társadalombiztosítás, egészségbiztosítási ágának a privatizációját, készülnek a hatalom közötti klientúrák, vállalkozások, megszerezzék a 49%-os tulajdont az 1600 milliárdos, a mi pénzünket tartalmazó kasszából, de ugyanakkor ők is tudják, hogy ez a rendszer, az új rendszer, ha megvalósul, jóval nagyobb költséggel fog működni, mint a jelenlegi egészségbiztosítási pénztár. Ezt a pénzt pedig valahonnan elő kell teremteni. Mivel az állam több pénzt adni nem tud, megnyitottak egy olyan szelepet, ez a vizitdíj, kórházi napidíjat jelenti, amin keresztül egyre több pénzt lehet majd beszedni az emberektől, a polgároktól, és ilyen értelemben nagyon is jogos az a felvetés, az a sajtóhír, ami mára nagy izgalmat keltett, hogy folyamatosan emelni fogják a vizitdíjat, hiszen az új rendszernek a saját működési költsége legalább 5-szöröse a jelenlegi működő társadalombiztosítás saját működési költségének. Ez a pénz 100 milliárdos nagyságrendű többletforrásigényt jelent, ezt valahonnan elő kell teremteni, nyilvánvaló, hogy az emberektől tudják a zsebükből kihúzni ezeket az összegeket, ez pedig már nem 300 forintos vizitdíjat, hanem 1000 vagy a feletti tételeket jelent. Tehát amikor tagadják, nem lesz vizitdíj emelés, fülembe cseng még a nem lesz gázár emelés, nem is olyan régi kijelentés, akkor tudnunk kell azt, hogy ez a vizitdíj, kórházi napidíj egy olyan szelepet jelent, ami keresztül egyre növekvő forrásokat lehet az emberek zsebéből kinyerni. Még egy gondolat, amit nagyon nagy tétnek érzünk a március 9-i népszavazáson, nevezetesen már látható néhány év óta, hogy próbálják a tömeges kockázatvállalásra, a nemzeti közösségben megvalósuló, egymásról gondoskodó, szolidaritásra épülő társadalombiztosítás rendszerét átcsúsztatni az egyéni kockázatvállalásra épülő biztosítási rendszerek irányába. Ez nagyon nagy veszélyt jelent, mindenki gondoskodjon magáról, fizetni kell az egészségügyért, hiszen ez is egy olyan szolgáltatás, mint más szolgáltatások, gondoskodj magadról. Ez egy nagyon veszélyes gondolat, hiszen Magyarországon legalább 3 millió szegény ember él, közöttük gyermekek, akik nem képesek ma önmagukról gondoskodni, mert nincsenek olyan élethelyzetben. A közösségnek, a nemzetközösségnek, a társadalomnak kötelessége őróluk is gondoskodni. Ezt pedig csak a társadalombiztosítás nagy gondoskodó rendszerében valósíthatjuk meg, tehát nem támogatjuk azokat a piaci rendszereket, és ezt most sokan kimondhatjuk március 9-én, amikor igent mondunk a föltett kérdésekre, az eltörlésére, a vizitdíjnak, kórházi napidíjnak, tandíjnak. Sokan mondhatunk igent arra, hogy nem fogjuk továbbvinni ezeket a sarcokat, és ezzel nem engedjük meg a
társadalombiztosítás egymásért viselt vállalat felelősségre épülő rendszerét az egyéni kockázatvállalások rendszerébe, a magánpiaci biztosítási rendszerekbe átcsúsztatni. A Szabad Egyen sajtótájékoztatón mindenkit kérni arra, hogy menjen el szavazni, gondolja jó végig ezeket a kérdéseket, és amit mi szeretnénk, és amelytől ennek az egészségügyi rombolásnak a megállítását várjuk, a 3 igen, melyik szerint.